Márai Sándor. Mennyből az angyal. Menj sietve az üszkös, fagyos Budapestre. Oda, ahol az orosz tankok között hallgatnak a harangok. Ahol nincsen karácsony. Nincsen aranydió a fákon. Nincs más, csak fagy, didergés, éhség. Mondd el nekik úgy, hogy megértsék. Szólj hangosan az éjszakából. Angyal, vigyél hírt a csodáról. Csattogtass szaporán a szárnyat. Repülj, suhogj, mert nagyon várnak. Ne beszélj nekik a világról, ahol most gyertyafény világol. Meleg házakban terül asztal, a pap ékes szóval vigasztal. Selyempapír zizeg, ajándék, bölcs szó fontolgat, okos szándék, csillagszóró villog a fákról. Angyal, te beszélj a csodáról. Mondd el, mert ez világ csodája. Egy szegény nép karácsonyfája a csendes éjben égni kezdett. És sokan vetnek most keresztet. Földrészek népe nézi. Egyik érti, másik nem érti, fejük csóválják, sok ez soknak. Imádkoznak vagy iszonyodnak. Mert más lóg most a fán, nem cukorkák. Népek Krisztusa, Magyarország. És elmegy sok ember előtte. A katona, aki szíven döfte. A farízeus, aki eladta, aki 3-szor megtagadta, vele mártott kezet a tálba, 30 ezüstpénzért kínálta, és amíg gyalázta, verte, szitta, a testét ette és vérét itta. Most áll és bámul a sok ember, de szólni hozzá senki nem mer, mert ő sem szól már, nem is vádol. Csak néz, mint Krisztus a keresztfáról. Különös ez a karácsonyfa. Ördög hozta, vagy angyal hozta. Kik köntösére kockát vetnek, nem tudják, mit is cselekszenek. Csak orrontják, nyínak, gyanítják ennek az éjszakának a titkát, mert ez nagyon furcsa karácsony. A magyar nép lóg most a fákon. És a világ beszél csodáról, papok papolnak bátorságról, az államférfi párentája is megáldja a szentséges pápa, és mindenrendű népek rendek kérdik, hogy ez mi végre kellett. Miért nem pusztult ki, ahogyan kérték? Miért nem várta csöndben a végét? Miért, hogy meghasadt az égbolt? Mert egy nép azt mondta, elég volt. Nem érti ezt az a sok ember, mi áradt itt meg, mint a tenger. Miért remegtek világrendek? Egy nép kiáltott, aztán... Csend lett. De most sokan kérdik, mi történt? Ki tett itt csontból, húsból törvényt? És kérdik, egyre többen kérdik, hebegve, mert végképp nem értik ők, akik örökségbe kapták. Ilyen nagy dolog a szabadság. Angyal, vidd meg a hírt az égből. Mindig új élet lesz a vérből, hisz találkoztak ők már néhányszor. A gyermek, a szamár, a pásztor, az alomban, a jászol mellett. Ha az élet elevent ellett, a csodát most is ők vigyázzák, lehelletükkel állnak strázsát, mert csillag ég,
hasad a hajnal. Mondd meg nekik, mennyből az angyal.